Az nem jó. Jó, úgy. Nem is a izére virocsolja. Hallod a Gáborkálok, papám. Hallod a Gáborkálok, öcsém. Elvirod. Nem egy kapos hátul. Én a dagjapat, mert itt ennyit csinálok. Az nem jó. Visszafele is. Nem, mehet a falán. Meg egy csász videózat a kicsit. Lássátok, meg a falán. Milyen szépen ki lenne kapával akkor. De ezt kék kiszabadítani, fiam. Adnál egy ezret. Mindjárt én is kapálok egy kicsit. Adnál, menjél, öcsi. Öcsi hozzá egy pici vizet. Ne taposod át a hagymát. De kitaposítom, most kivágod Ott az először. nagy agycipőnek az autó. Az már, te hozzál abból. Hé, Lajos, hozzá a lántót. Buzzi. Hé, Lajosról. Hagyd, dob ki. Nem izé bilog? Nem jó. Nem jó. Amúgy az, amikor a többit lecsúlja. Hát, hogy nem bírálni egy esőben. Adnál a vizet, anyja hozok egy. Inkább. Nem baj, csak adjál neki vizet. Jó. Jó, de a paprikára adjál meg. Melyik az a paprika? Letapos a vízbe vizet. Legyek még így. Igen, de hagyd már, le ne taposd. Azokra már nem kell sokat adtam? Nem érdekel. Dögölj. Nem érdekel, milyenek kutatják. Szám én most tud locsolni. Tiszta virág, nem beráncz a lámpot. Reggel lejössz utánam, Dagi? Le. Hamar. Jó. Az a víz, úgy kéne a víz, amíg van. Látod, hogy amikor felveszed, elrántja. Tehát tegyünk egy ilyen Dagi YouTube-ra. Mi? Akkor